Paulette. Paulette, nem szabad. Most már elég, Paulette. Ne gyötörje magát. Legyen erős, Paulette. Igen, köszönöm. Doktor úr, beszéljen bele. Egész nap nem evett egyetlen falatot sem. Paulette, az élet megy tovább. Olyan fiatal. Maga előtt az egész gyönyörű élet, és... Az egész gyönyörű élet maga előtt van. És ezt nem én mondom magának, hanem Claude. Ő is ezt mondaná, ha élne. Nem lett volna szabad neki egyedül hagyni engem? Nincs egyedül. Itt van Annette, rá mindig számíthat. És higgy el, Paulette, bennem is mindig támaszra talál. Ezek nem üres szavak, szívből fakadnak. Így érzek, amióta csak megláttam magát. Paulette egy gödör. Nyugodjon békében, szegény, nyugodt egységig. Egy fene egyenek! Nézze csak meg! Sáros! Az Isten verje meg! Egy családot sajnálom, csak jaj, szívem! Paulette, ne hagyjon bizonytalanságban. Mondjon valamit. Mondja, hogy nem, de beszéljen. Amikor megvettem a telkemet, magára gondoltam, Paulette. Elképzeltem, hogy lobog a haja a szélben, amint gyönyörű pejlován a vázsiton lovagol. Tudja, hogy neveztem el a díjnyertes arab pejlovamat? Tudja, hogy hívják? Paulette. Ivott már valaha frissen fejt tejet még melegen, ahogy a hén tőgyéből kijön? Én majd minden reggel ágyba viszem magának. Mint egy kisinas. Claude úgy szerette a tejet. És egy hónap múlva már leületelhetjük az őszi barackot. Van vagy 800 őszi barackfám, tele gyümölccsel. Eljön velem leszületelni az őszi barackot Nizsamba, a telkemre, Paulette. No. Isten, no. Én ezt nem élem túl vele. Ezt nem lehet elviselni. Állatok, ezeknek semmi se szent. Még ez sem. Szerencsétlen asszony.
Messze van innen, Jean? Kocsival mindössze 8 óra. Túl messze lenne Claude-tól. Van egy kis házam Orleansban is. Az csak 1 óra ide. Próbáljon megérteni, Jean. Nem akarok megválni Párizstól. Ő mindig itt élt. Paulette, jobb, ha nem emlékezteti minden ő rá. Akkor menjünk a tengeren túlra. Helyes. Ahová óhajtja, döntsön maga, jó? Paraguay. Mit szólna Paraguayhoz? Nincs ott éppen forradalom most? Nincs, csak volt, de úgy értesültem, a kormányzatnak sikerült levernie, ezért ki tudja. Legyen inkább Honduras, hm? Kietlen hely lehet. Még senkit sem hallottam beszélni róla, azon kívül lejárt az útlevelem. Az igazán nem probléma, én elintézek mindent. Kell hozzá 2 fénykép, a születési bizonyítványa, a férje engedélye. Ez esetben az sem. Ó, Istenem, Paulette. Micsoda életünk lesz. Meglátja, micsoda életünk. Maria Teresa. Giorgio Andreani, üzletkötő. Nem vártál még, ugye? Nem. Mi a... Giorgio! Ninette! Giorgio! Nem. Jaj, az én lakásomban, az én szobámban, a saját ágyamban, na hát, Giorgio, na hát! Reggel még Olaszországból beszélt velem. Miért is kellett ide költöznünk? Miért? Ó, mamma mia. Kellett nekem külföldi üzletkötő! Négy el a szemem elől! Miért? Ó, mamma mia. Kellett nekem külföldi üzletkötő! Négy el a szemem elől! Jézus, hadd magyarázzam meg. Nem történt köztünk semmi. Nem volt semmi Ninette és én köztem. Abszolút semmi. Megesküszöm rá. Mária Teréze! Nem
Meg azzal mérni! Mit csinálsz? Hát... Akarodj! Ne veszíts el minden mértéket, ez nem méltó hozzád. Próbálj megérteni végre. Szeretlek, ez a lényeg. Neked! Au! Ne, azt ne kérj. Ezt még keservesen megbánod, érem! Hagyd abba, szívem! Hát mindent megmagyarázok! Hallgass meg végre! Mária Teréza! Mária Teréza! Ez visszafelé fog elsülni, vedd tudomásul, hogy visszakapod! Elmegyek az első férfi valaki, azutánba kerül mindenki lesz! Igenis, lefekszem vele! Nemtelen bosszul nem tehetsz ilyet! Mária Teréza, gyere vissza! Mocskos, hazug disznó! Mária Teréza! Mária Teréza! Mária Teréza! Mária Teréza! Nézd csak! Ez meg kicsoda? Biztos valami amatőr, jobb fajta. Zsánin? Mit tudom én? Hallgass el már! Rosszul érzi magát? Süketnek nem süket, csak néma a szerencsétlen. Ez nem dolgozni jött ide, azonnal látni lehet. Miért? Mibe különbözik tőlünk? Mindenben. Nézd meg a cipőjét. Ilyenben nem szoktak sétálni. Valami férfi disznóság? Menj haza Rómába, mondta nekem. Épp ideje, hogy meglátogasd a szüleidet. Vidd a gyerekeket is, vidd magaddal. Hadd élvezzék a napsütést. Jót tesz a levegőváltozás. Micsoda ronda képmutató, fráter. Na, igazam van, vagy nincs igazam? Igaza van. És ha vissza akarja fizetni neki, akkor is igaza lesz. Úgy van, ez az egyetlen helyes megoldás. De ne bőgj, ezek az állatok nem csípik a hervadcsajokat. Nem sírok, már nem. Csak dühömben sírtam. Akkor meg mire vár? Menjen csak ki a placra, és lásson hozzá. Egy egész hadseregre való pasas lődörög ma itt. Hey, ez meg mi? Értekezlet? Egy csávó már több mint fél órája kószál itt föl alá. Mi lesz? Induljatok! Rabszolgahajcsár. Még karácsony este is dolgoztatná az embert. Ha szervezkedni kezdünk, más életünk lehetne. Sztrájkba léphetnénk, ha akarunk valamit.
Ó, igazán nagyszerű ötlet. A háziasszonyok ezrei várnak arra, hogy átvedik a helyünket. Á, már is inadba szállt a bátorságot? Hé, arról van szó, hogy bosszút áll a férjén. Jöjjön, kedvesem. Fogjunk neki egy rendesebbet, lányok. Ide hívom Zsákkot. Amellett, hogy klasszpali, még művelt úriember is. A férje szőke vagy barna? Barna. Oké. Akkor inkább egy szőkét szerzünk. De hát ő csak bosszúból teszi, ingyen is csinálhatja. Szó se lehet róla, az rontaná az üzletet. Akkor inkább egy szőkét szerzünk. De hát ő csak bosszúból teszi, ingyen is csinálhatja. Szó se lehet róla, az rontaná az üzletet. Gomboljon csak le dupla adag dohányt. Bármennyit kap is. Rámasztassa be és tegye az éjjeli szekrényre. Hogy a férje lássa, mennyiért nőtt szarva. Hagyja bizonytalanságban. Az egyik nap vallja be, hogy lefeküdt egy másik pasassal, másnap pedig tagadja le az egészet, érti? Akkor úgy fog sompolyogni maga után, mint egy megvert kutya. Minden férfi ilyen hülye. A nők még sokkal hülyébbek. Ismerek egyet, aki tejben vajban fürözti a fiúját. Pedig a tagot az orvosok és klinikai esetnek tartják. De a csaj imádja, mint egy istent. És dolgozik rá, ellátja őt mindennel, amit a fejébe vesz. Még arra is hajlandó volt, hogy klímaberendezést vásároljon. Ki az a szerencsétlen hülye? Ki? Hát én! Remek, figyeljen csak ide! Kölcsön adom egy állandó kuncsaftomat. Helyes pofa. Elrendezem az ügyet. Ne felejts el a férjét. Gondoljon arra, hogy ott találta az ágyában, épp a barátnőjével smárolt. Az a személy nem a barátnőm, hanem egy ócska szajha. Jó, vágjon csak bele, még ha lebecsüli is a szakmát. Igen. Így még klasszabb az ügy. Jöjjön, nincs mitől félnie. Mondd meg a tagnak, hogy alapos bosszút álljon. Miért? Talán ő nem tud beszélni. Most mindannyiunkért bosszút áll. Fényképeztesse le magát, aztán tétesse be a képet a férjével a családi albumba. Bíró úr! Ez a klassz csaj itt át akarja venni a helyemet. Most az egyszer. Remélem nincs kifogása. Egy kis változatosság nem árt, igaz, bíró úr? Mindjárt nagyobb kedvem van nekem is a munkához. Úgy igaz? Mesztelen! Anyaszült mesztelenül vezeti a kocsiját! Nincs rajta még kacsa sem! Ugyan már, drágám, a bíró úr igen elfoglalt ember. Látjátok, lányok, így van, ez látszik, hogy amatőr, csak a szája jár és betolja. Haza akarok menni! Haza akarok menni! Jó, hazamégyetek is szoknyapecér férjedhez. Szent ég, a zsaruk! Gyertek! Zsaruk! Zsaruk! Te! Gyere gyorsan! Jobb lesz, ha szólok valakinek, hogy vigyen haza. Nem lakom túl messze. Igen, de ha a zsaruk elkapnak, bekaszliznak éjjelre. Értem. Köszönöm. Ha mégis meggondolnád magad, itt megtalálsz. Bármikor rendelkezésedre állok. Ó, köszönöm. Igazán kedves vagy. Tudod, én veled érzek. Nem örülök, hogy a férjed ilyen könnyen megúszta. Szó sincs róla, én el akarom hagyni. Komolyan mondom, most hazamegyek, összepakolom a holmin. Kiveszek egy szállodai szobát éjszakára, és holnap elmegyek a gyerekekért. Hidd el, igazán ott akarom hagyni. Hallottam már ilyet. Gyere. Nézd! Ez az én légkondicionált fiúm. Egy sportkocsit is akart. Vidd haza a barátnőm, Titi, majd utána mindent elmondok. Oké, szállj be. Viszlát! Hé, bíró úr! Bírókám, megyek!
Nem vagyok kíváncsi a mesédre, kicsim. De az ilyen jó csaj, ha okos, talál magának egy jó fejet, aki ismeri a dörgést, de nem sajnálja a lóvét, és csúsztat neked is a dohányból. Vehetnél magadnak egy buntát. Lehetne ezüst teáskészleted. 1 hónap alatt. Vagy nem akarsz ezüst teáskészletet? Nem, már van egy. Akkor félreteszed a dohányt. Gondolj a regnapjaidra. Gondolj arra, hogy mi lesz, ha megöregszel. Igen. Igen, elég sokszor az eszembe jut. Na látod. Állj! Állj! Köszönöm, Titi. Szóval mindjárt fejest ugrottál a pöcsögödörbe! Giorgio! Oh, Giorgio! Oh, nyisd ki a szemed! Nézd rám egyetlen, nem szólj egy szót! Ó, mamma mia, de fáj. Ó, édes drágoság! Ó, mamma mia, de fáj. Drága szerelmem, mit tettek vele? Ó, mamma mia, hogy fáj? Az én szépséges Ó, gyöngyvirágomat mamma mia, de leütötte fáj. az a barom! Ó, mamma mia, de fáj. Bántották az én kis hajas babámat, Ó, mamma az én mia, hogy aranyomat, fáj. dörmögő Mamma mackómat. mia. Linda. Csak maga lehet az a tolmács, aki olyan gyönyörű angol kiejtéssel szólalt meg a fülhallgatómból. Igazam van? Tudtam, hogy az a hang csak ilyen elbűvölő hölgyé lehet. Engedje meg, hogy megköszönjem, kisasszony. Szívesen. Ugyanis maga nem egyszerűen csak tolmácsol, kisasszony. A hangja valósággal zenél, mint egy hangszer. Mi kérem szépen, tolmács kisasszony, bocsánat, megkérhetném, hogy segítsen, beszélni szeretnék az egyik japán kollégával. Remélem nem zavar. Dehogy. Szíves engedelmével, uram. Le az angolokkal. Skót vagyok. Konnichiwa. Irashaimase. Konnichiwa. Genchi sensei wa nippo no minasan no itsu omukae dekiru ka shiratage orimasu. Köszönöm, kisi asszony, de sajnálatunkra nincsen szükségünk az ön fáradozására. Mivel én jól értem Mr. Csencsit, voltam Rómában 1942-ben, 52-ben, 62-ben és a múlt héten. Ha, akkor minden rendben. Engedelmükkel távozom. Prego si sega. La mia familia. Ha lenne szíves és tolmácsolná, hogy őszintén el vagyok ragadtatva a piramisoktól, valamint a Szuezi csatornától, a sivatagtól, meg mindentől. Ana murtabet, bil ahramet, vö bikanet esvis val asahara val kulleshi. كلمات صديقي أجمل من الجواهر. Kollégám szavai gyönyörűbbek az égköveknél. خاصة إذا صدر هذا الكلام من فمها. Különösen, ha az ön ajkáról hangzanak el, úgy érti, hogy az enyémről. سأكون سعيدا جدا Nagy örömömre szolgálna, لو أمضيت معي هذا المساء. ha velem töltené az estét, وقد يفضل الليلة كلها كذلك. és lehetőleg az éjszakát is. Tolmács kisasszony!
Pardon, tessék csak, pardon. Igen, tessék, na. Szabad a keresztnevén szólítanom? Miért? Köszönöm. Egy életen át tudnám mondogatni egy magas hegycsúcson ezt az egy nevet, hogy Linda. Linda, Linda. Egy magas hegycsúcson? Igen, egy csodás hegycsúcson. És egy életen át? Igen, egy életen át. Mondaná a nevet? Mondanám a nevét. Hazug. Mi? Bob az egyetlen férfi, aki nem hazudik. Egyedül él? A barátommal. De most Kalkuttában van. Én el tudnám képzelni, milyen a szobája. Magam előtt látom. Pici. Inkább nagy. Igen, nagy, és tele virággal, képekkel, bútorral. Tovább, folytassa. Kis lámpák. És nagy ágy. Erre gondolt, ha nem tévedek, ugye? Nem, dehogy. A komódra gondoltam. Megesküszöm rá. Az első perctől fogva engem nem érdekelt, csak innentől idáig. Hol találok még egy olyan férfit, mint Bob? Akivel beszélni lehet Sartre-ról, az irodalom nagyjairól, szobrokról, képekről, akinek verset olvashatok. Halkan, megitt, meztelenül. Hogyan? Ruha nélkül. Miféle gyökerek kapaszkodnak? Miféle ágak nőnek a kőtörmelékből? Embernek, fia, te nem mondhatod. Meg nem oldhatod, mert te pusztán egy halom összetört képet ismersz, mint a napsúlyt. S a holdfa nem ad menedéket, sem a tücsök enyhülést, sem a száraz kő vízcsobogást. Pusztán árnyat nyújt a szírt. Milyen csodálatos hangulata van ennek a versnek. Pompás. Unja? Ami engem illet, akár hajnalig is elhallgatnám. Igen, mert ez a szellem győzelme az érzékek fölött. Úgy van, igen. Jól mondta, nagyszerűen fejezte ki. Ő? Hát én remetének érzem magam. Torolj magasan a földi hívságok, és a szex fölött. Ez az. Ó, pontosan így van. Ez az. Milyen csodálatos. Ez az, ezt akartam, pontosan ezt. De szép, de jó. La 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 la. Angyalok vagyunk, mind a hárman. Örvendezzünk együtt. Jöjjenek ide hozzám. Uraim, a cipőt. Ki akar szendvicset? Almát, diót mézzel, tejet? Viszkit? Szódával? Nem. Egy pohár hideg vizet inkább. Bob, drágám, hol lehetsz? Bob a felhők között él. Stuart egy repülőgépen. Figyeljen ide! Egyikünk teljesen felesleges itt. Maga? Tegyek egy kis citromot a vízbe? Hát ez pompás ötlet. Tehát? Fej vagy írás? Szerintem az maradjon, aki erősebb. Ehhez mit szól? Helyes. Ide. Kezdjük? Kezdjük.
Mi csak játszottunk egy kicsit. Egy kicsit. Ilyen gyerekek. A háború utáni művészet is elavult már. Kiment a divatból. Valóban, teljesen. Nem. Elszédíti az embert a művészet haladásának irama. Bárcsak a világ is képes lenne ilyen gyorsan fejlődni. Bizony. Szeretném, ha sose érne véget ez az éjszaka. Olyan csodálatos. Az ágyam ismét a művészet otthona, a tudomány pillére. A gondolat szent temploma. Maguk mire lennének képesek, értem? Én elvenném. Igen, elvenném és elválnék. Nagy ügy. Angliában könnyű elválni. Ha Linda kívánná, én kiugranék az ablakon is. Megtenném. Nagyszerű. Tökéletes. Szép lenne. Rajta. Morális értelemben már meg is tettem. Aha. Összezúzva fekszem lent az aszfalton, de ha megtenném, ez itt kihasználná, hogy lerázott engem. Tessék, ez itt Ellen Jones. Ez Ellen Jones. Mennyire kifejezi a kor szellemét. Milyen modern. Na elég. Melyikük volt az? Melyikért hozzám? Na hát én olyan mozdulatlan vagyok, mint egy szobor. El is zsibbadtam. Én majdnem elaludtam. Szégyeljék magukat. Hát nincs magukban semmi érzés. Tönkretették a legszebb álmomat. Belepiszkítottak egy nemes lelki kapcsolatba. A barátságot. Feláldozták az előember ösztönének. Nézzék meg magukat! Nézzék meg, érzéketlen patuskók! És akkor csodálkozunk, hogy még mindig van a földön háború. Nem merek maguk előtt meztelenül járni többé. Annyi bizalom sem marad bennem, hogy úgy mutatkozzam, ahogy az Isten megteremtett. A képmutatás folytson csak meg minden szépet a lelkükben. Nézzen ide! Magától mozdult meg. Nem tehetek róla. Gondoltam, nem hagyhatom, hogy más szenvedjen miatta ártatlanul. Disznó! Ezzel mindent jóvá tett McCormick. Maga férfi. És akkor én mi vagyok, ha ő az? Uralkodnom kellett a kezemen egy teljes órán át. Ez elképesztő erőfeszítés egy mediterrán alkattól. A szívem olyan hangokat adott, mint egy harci dob. A vérem felfort. Hangok üvöltöztek egész belsőmből, és össze kellett szorítanom a számat, hogy ne hagyja egy iszonyú hörgés. Folytassa. Mondja. Húzd le egyet, McCormick. Üspofon, nagyon kérlek. Rajta, látod, oda tartom. Húzd be, oda tartom az orcámat neked. Pofos csak meg így mi? Megérdemlem. Azt kívántam, hogy törjön ki a nyakad, de legalább a lábad, amíg idejöttünk. És ha majd elvisznek a mentők, ő meg én teljesen egyedül. Gyerünk, pofozz rajta. Ne sajnálj. És most üss vissza, te, Csencsi. Azt kívántam, hogy dögölj meg. Mint egy kutya. Feküdj ott lepedővel letakarva a heverőn. És miközben kínokban fetrengsz, én ráugrottam volna Lindára, csókoltam őt képzeletemben 100-szor is. Teljesen elvettem az eszét a csókjai. Én meg körülöleltem, mint egy folyondán, rácsavarodtam a testére, mint egy óriás kígyó, és összetörtem a csontjait, és megharaptam itt,
Bocsáss meg nekem, Linda! Én imádtam őt, aztán beleharaptam, fölfaltam, megittam, megkarmoltam, marcangoltam. Én meg megütöttem, belemartam, kínoztam és megrémítettem, megkötöztem és csomót kötöttem rá, így. Aztán vadfutamokat játszottam rajta. És ezzel még el sem kezdtem mondani, hogy mi mindent csináltam. Edith. Lefekszem, jó éjszakát, Rich. Jó ét. Nem kívánsz valami, drágám? Nem, köszönöm. Várj csak, Edith! Hallgass meg ezt! Simon széltől kipirult arcából csak úgy sugárzott a vad életerő. A férfi így szólt. Maradj így, Simon, ne mozdulj. De Simon hirtelen megmagyarázhatatlan szeszélyből előre szökelt. És eltűnt a virágzó bokrok közt. A haja lobogott a szélben.
Mide? Tegnap még nem Cofja volt? Ugyan, Edith, az tegnap volt. Tudomásul kell venned végre, hogy Simon rendkívüli nő. Ha nevetnie kellene, ő sír. És ha sírnia, akkor nevet. Ebben a nőben minden megvan. Cinikus, kegyetlen és gyöngéd. Egyik percben vidáman táncol egy hegycsúcson. A másik percben a kétségbeesés sötét vermébe zuhan. Csak nem vagy rosszul, drágám? Nem. Nagyon jól vagyok, drágám. Folytasd. A 11. fejezetben Iván Simon lábainál hever. Teljesen a nő hatalmába kerül, és Simon úgy bánik vele, mint egy rabszolgával. Simon hangulata olyan változó, mint az áprilisi ég. Ha fehérbe öltözik, szűzies és tiszta. Felséges látványa, mint könnyedén lebben. Áttetsző, mint a hajnali derengés. Tünékeny, mint a tavasz illata. Aztán hirtelen csillogni kezd, mint egy hópehely. Zöld ruhában. Féltékeny, kíméletlen. Tele álnoksággal, ravassággal. Minden alávalóságra képes és kegyetlen, mint egy bengáli tigris az áldozatával. De a kék szín ellenállhatatlanná teszi. Minden férfit elcsábít. Mindenkit képes elbűvölni, és örökké kacag. Kacag, kacag, kacag. Ami a legcsodálatosabb benne, hogy sohasem ugyanaz. Mindig változatos, és rendkívül izgalmas, és mindig mindent nyújt egyszerre. Edith! Olvastam a férjed új elbeszélését. Mondhatom, remek. Egyszerűen zseniális. Köszönöm, Dolly. De hol csipi föl ezeket a rendkívüli nőket? Mind olyan elragadóan kiszámíthatatlan. Képzeld, a férjem a múlt hónapban teljesen megvadult attól a bolondos szőkétől. Tudod, amelyik az, aki bemegy a szalomba és visítani kezd? Hogy is nevezte? Lulu. Lulu, ez az. Kikről mintázhatja ezeket a nőket? Te tudod? Nem tudom, de az biztos, hogy nem róla. Ó, persze, hogy nem. Éppen ezt mondtuk mi is a férjemmel. Te olyan jóságos és rendes vagy, olyan megbízható. Drágám, mondd meg a férjednek, hogy rajongunk érte. És hogy csókoltatom. Persze csak, ha nem vagy féltékeny. Nem. Igazán nem vagyok. Szervusz. Szervusz. Madam, I want a raise. I can't go on like this. I have to do everything around here. Just the coffee alone. Sometimes I make as many as 20 pots a day. And those dogs of his, can they eat? If I go, you're going to be all on your own. And the way things are today, you'll never get anybody else like me. You'll have to do it all by yourself, and I don't know how you'll manage. You're such a little thing. Madam, I'm serious. These things are important. Why should we only laugh at the unimportant, trivial things? Not me. Not me. I laugh when things get serious. I laugh when they're important. You know what I'm going to do? I'm going to make the last chapter one long kiss. The whole chapter. A 30-page kiss. Kisses her here, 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 and here. Brushes her with his lips. He bites her. He licks her with his tongue. And the whole time he's crying, see? All the time he's kissing her, he's crying with joy. It's a great idea, that.
kissing and crying at the same time. Hey, look. Look at that girl. Her thighs are exactly what I imagined for Simone. Now watch. Watch how she moves. I must go to Normandy. That's the setting I need. All those rocks along the coast and the dolphin and the albatross. Albatross in Normandy? Of course. Well, maybe not. But the point is, that's where you find all those beautiful, wonderful girls. Like Simone. You see, one minute you're talking to her, and then the next minute she turns around and dives 150 feet into the ocean below and disappears over the horizon towards America. Towards adventure, love, towards the still uncharted frontiers of the busy new world, towards a sensual reconquest of life. Oh, that's beautiful. Can we talk a little bit, Rick? Of course, darling. What about? Whatever you like. Sure. Why not? Do you like that? You smoking, Edith? Yes. Yes, I wanted to begin today. Exactly a year from the day we were married. Oh, my goodness, I'm sorry. I forgot. Oh, of course we'll have a celebration. What would you like? Ice cream? No. I want champagne. For you, darling. To your success. And to the success of Simone. What are you doing? I don't know. Oh. Hány óra van, szívem? Éppen 8!
Helyes. Hozzálátok a munkához. Le kell írnom az ötleteimet. Rengeteg van. Éjjel is eszembe jutott egy. Simon meglátogatja a barátait. Azok éppen asztalnál ülnek. Simon lóháton vonul be az ebédlőbe. És tudod, hogy? Pucéral? Adj egy csésze kávét, drágám. Rántottát vagy tükörtojást kérsz? Egyiket sem, pirítóst. Akkor pirítóst kapsz, mézzel vagy lekvárral. Vajjal. Miért énekelsz beszéd helyett? Én imádok énekelni, dalolni, egész nap, Marian, vajas pirítóst, meg egy jó kávét, azonnal. Köszönöm, la la la, la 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 la. Ki van odakin? Én. Marian. Are you ready for dinner, darling? Yes. Yes, let's eat. Are you hungry? Famished. And you're feeling okay? Fabulous. Kicsi szívem, holnap úgy gondoltam, orvoshoz megyek. Csak nem vagy beteg? Nem, csak már régóta nem voltam nála, és tudod, Simont éppen befejeztem. Ja? Mi a vége? A végén elrepül. Repül? Elrepül, óriási. Mi lenne, ha elkísérnél? Marian, mi lesz? Az úr várja. Mit szólsz hozzá, nem jó ötlet? Elkísérsz, hogy ne unatkozzam. És ha már ott vagy, nem árt, ha téged is megvizsgál, igaz? Végül is jobb megelőzni a betegségeket. Tudod, milyen rengeteg kórokozó van körülöttünk? Milliárdnyi. Ugye velem jössz? Én? Ugyan én nem félek a kórokozóktól. Szeretek veszélyek közt élni. Neked is tetszik az ilyesmi, nem? De persze. Ördög és pokol, ez mi? Meglepődtél, ugye? Nem. Tudom, hogy őrültség, de csak egy éjszakára. Remélem, nem haragszol. Ugyan, dehogy. Csak kissé különös ötlet. Éjszakára. Holnap estére majd becseréljük egy tahiti lányra. Igen. Ma reggel pedig bejött az ebédlőbe egy ekkora késsel. Bevallom, megrémültem. Pörögni kezdett, majd elvágta a telefonzsinórt.
És nevetésbe tört ki. Doktor úr, mit jelenthet ez? Mondja. Ne szólítson doktornak. Ahogy mondtam, ma este nem orvos leszek, hanem az ügyvédje. Nézze, pszichológiai szempontból annyit már most előre bocsáthatok, hogy a feleségen rendkívüli teremtés, kicsit túl fűtött, elég ideges. No, nem kell semmi rosszra gondolnia, egyelőre semmi ok az aggodalomra. De én aggódom. Tudja, mindig olyan aranyos volt. Megnyugtató. A karrierem forog kockán. Egy írónak nyugalom, béke kell ahhoz, hogy alkothasson. Repülök! Úristen! Megütötted magad? Dehogy semmiség. A felesége túl fiatal a korához képest, nem gondolja? De, mint egy kislány. Igazán nem számít. Csak a váza tört el. Hozok egy kis piát. Annyira örülök. Azt mondta, olyan vagyok, mint egy kislány. Hosszú ideig tartó intenzív kezelésre lesz szüksége. És az segíteni fog, doktor úr? Ügyvéd? Persze. Marian, igaz ez? Tényleg olyan vagyok, mint egy kislány. Igen, asszonyom, olyan. Egészen pontosan, mintha 5 éves volna. Legfeljebb 6. Nincs semmi nagyobb baj. A picike kislány megütötte ma. Nem, dehogy igazán semmiség. Egy kis daganat a szemhéjamon még jól is áll majd. Nem igaz? Így a szemem sejtelmesebb. Persze, hadd nézem, csak megengedi. Hogyne? Igen, igen. Csak egy apró kis zúzódás. Aha. Illik egy kis gyerekhez. Hogy? Játszunk. Tudok egy jó játékot. Kövesse a tekintetével az ujjamat. Tedd, amit a doktor úr mond. Ügyvéd. Ügyvéd, ügyvéd. Ügyvéd, ügyvéd! Ez biztosan nem tudja utánam csinálni. Próbálja meg. Nyújtsa ki a karját. A karodat? A karját, ne féljen, nem fog fájni. Kinyújtja a karját a picike. Rajta, kislány. Nyújtsa a karját. Meglátja, milyen jó játék. Hadd lássam. Na, asszonyom, őrizze meg a nyugalmat. Nyugalom. Álljon meg, Edi. Állj. Állj meg, Edith! Álljon meg! Vigyázzon! Álljon meg! Asszonyom! Várjál, nem megy tovább! Állj! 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 Maradjon ott, ahol van! Mozduljon! Megyek! Megyek! Hát nem érted! Én nem vagyok bolond! Nem délítem be! Én csak szerelmes vagyok! Éva.
Az 1001 éjszaka meséibe illő ruhakölteményt Madame Lissier számára tervezték. Az operaház megnyitása alkalmából rendezendő gála esten fogja viselni. Ó, a hazugok! Tolvajok! Ez az enyém egyedi darab, kizárólag nekem tervezték, az enyém! Beperelem őket, ezért börtönbe kerülnek. A sofőrömet, a sofőrömet! Szedje ki ezeket a vatakokat a hajamból! Dehogy is, ülök le! Szedje már ki, mi lesz? Hülyék! Tönkreteszem magát, Fevál, elsöpröm! Koldussá teszem, rongyosan kéreget majd az utcán. A férjem megsemmisíti magát, igen, megsemmisíti, neki ez módjában áll. Én nem tehetek semmiről, asszonyom, ellopták a modellt. És miért adta, hogy ellopják? Nem kellett volna hagynia. Különösen, ha a kuncsakja 4-5 ezer frankot fizetett érte. Nézzen rám, asszonyom, könyörgöm, hát nem látja, hogy ártatlan vagyok? Én csak azt látom magán, hogy egy idióta. Attól tartok, nem oszthatom a véleményét. Rendben van, Fevál. Akkor akadályozza meg, hogy az a nőszemély felvegye a ruhámat ma este. Kapasztossa el tőle, szerezzen bírói végzést. 24 óra, amíg a bíróság működésben lép. Pintelje le őket, érti? Megvesztegetéssel gyorsan. Az természetes, vesztegetés nélkül legalább 48 óra. A gála estet ma tartják. Ó, micsoda állapotok. Igazán szégyen. Hívja az igazságügyminisztert. Őt nem lehet. Madame Lissier barátja, igen befolyásos Igen, ember. és ki nem az? Ó, hívja fel Madame Lissier-t. Hogyne, asszonyom. Szívesen, asszonyom. Igazán örömmel leszek a segítségére. Biztosan találunk valamilyen megoldást. Köszönöm, drága Madame Lissier, maga egy angyal. Aha, ne túlozzon, kedvesem. Valóban óriási szerencse, hogy legalább 100 gyönyörű toalett között válogathat, nem igaz, asszonyom? Mindenki azt beszéli, hogy magának legalább 200 van, és a legszebbek egész Párizsban. És ezt valahogy, nem tudom miért, nagyon megszerettem. Igen, de lehet, hogy már eszébe is jutott. Elég lenne egy egész kis alakítás, és a ruhát mintha teljesen kicserélték volna. Nem gondolod, Geneviève? Szólíthatlak így? Köszönöm. Éva. Figyelj, csak 1 percetbe kerül az egész. Nem kell más tenned, leveszed a gyöngyszegét, és fölemeled a vállat. Sokkal elegánsabb, egyszerűbb, de finomabb vonalat adna a ruhának. Biztosan. Akkor rajta csináld meg, te helyes? Viszontlátásra. Hol gondolod? Az operában, szívem. Becsapta és kifosztotta a részvényeseket. Megrövidítette őket legalább 20%-kal. Zsebre vágta a pénzügyet. Igen, saját javére dolgozott. Nincs rá bizonyítékuk. Ilyen alapon bárkit megvádolhatnak. Bobo! Tessék, drágám. Gyere ide! Nem fenyegetlek, de nem hagyom annyiban. Én nyilvánosságra hozom ezt az ügyet. Én ezt nem... Richard! Nyugodjanak meg, csak a szokásos agyvérzés. Megbocsátanak pár percre, uraim? Richard, rosszul vagy? Richard! Előbb válaszolj! Hozzánk a tablettáit! És szegény öreg asszonyokat leültetnek, ha egy vacak almát lopnak, de ez a nyomorult dög Lissiéné szabadon mászkálhat. Kellene már egy forradalom! Kérlek, drágám, ne ordíts! Tiéd még a részvények 50%-a, vagy nem? Igen, de hát mi... Hát akkor csak ordíthatok, vagy nem? Tenned kell valamit, megértetted? Természetesen csak abban az esetben, ha nem vagy nevetséges gyávanyúl. Te így beszélsz egy háborús hőssel? Ó, Hányszor kitüntettek? az akkor volt, és nem volt nehéz, de ez most van. Hívd fel Lissiét. Beszélsz Lissiével, érted? A feleségemnek igaza van mindenben. Nem, semmiképpen sem gondolja meg magát. Átküldöm önhöz a segédeimet. Ez párbajozni akar velem. Gyávanyúl vagy! És tönkreteszem a piacon is! Meg akar gyilkolni a piacon. Neves! Ez nevet. Akkor neves te is. Neves! Még tart bent az ülés, drágám. Ha nem megyek vissza, fölaprítanak. Rendelkezésedre bocsátom a 2 legravaszabb fiút a cégnél. Majd ők kitalálnak valamit. Elmegyek Madame Lissierhez, és megmondom, ha nem tágít, a férjének vége. Felfajjuk őt, mint egy tál osztrigát, és még hozzáteszem, hogy ebben az évben már 3 konkurensünk húzta le a redőnyt. Van egy jobb ötletem. Felhívhatnánk Madame Lissiét azzal, hogy meghalt a nagyanyja, és egy vagyont hagyott rá. Találjanak ki valami hatásosabbat. Az anyja? Maguknak fogalmuk sincs a nőkről. Nekem
Van egy ötletem. Azt hiszem, elég hatásos és megbízható ötlet. Mi az? Egy bomba. Ó, édes drága kincsem, kis bogara anyukának. Ne sír, nem szabad sírni. Ó, nem szabad, a hajamat nem. Mi jut eszembe, Pierre? Jó, Pierre, ide nézz, én vagyok Bimbi a jegesmedve. Szép nagy medve. Na jó, folytasd te, Nikol. Te vagy a leggyönyörűbb az egész világon. Igen, drágám. Közd meg ezt nekem, jó? Elég sokáig tartott. Nagy csata volt. Persze győztem. És mi lett azzal a gutaütöttel? Életben maradt? Ó, megint megúszta az a nagy szájú, csak a lába bénult meg. Pompás fickó ez a Danny. Remek ötletei vannak, fölemelhetnéd a fizetését. Danny? Valóban használható, de ő kis pénzért is nagyszerű munkát végez. Segített neked? Igen, mindent elintéz, majd később mindenről beszámolok. Asszonyom, nem bírok a kicsivel, asszonyomat akarja látni. Azt, hogy te vagy Bimbi a jegesmedve, azt szereti. I've already tried that, madam. All right, then sing the International Workers' Anthem. I've told you, I will not hear that song in my house. I'll fire you. It was the nurse you had before me that got him into the habit. Dear, it's the only thing that will put the child to sleep. Now don't you worry. He'll grow up and forget all about it. Siess! Elég késő van, nincs csak időnk. Gyorsan mozog, kis lomhavackóm. Halló? Danny. Jó, rendben van. Remek. Tehát elindulunk az operaház felé. Bois de Boulogne balra az első kis mellékutcán. Akkor Danny, kezdjen el vinnyogni 3-szor egymás után, vagy nem is. Jobb, ha húog, mint egy bagoly, úgy biztosan észrevesszük. Hogy nem tud, ki hallott már ilyet? Akkor vonnyítson, mint egy farkas. Próbálja. Ez az, csak inkább úgy, mint egy farkaskölyök. Pompás. Tehát 15 perc múlva. Persze, hogy akkor robbantsa, amikor mi már nem vagyunk ott. Igen, Danny, igen. Viszlát. Mit robbant ez akkor, amikor mi már nem vagyunk ott? Ne törődj most ezzel. Csak egy hidrogénbombát, vagy valami ilyesmi. Neked elment az eszed? Nem akarok börtönbe kerülni? Kidobom ezt a Dannyt, mint egy rongyot. Soha nem voltál hajlandó áldozni, értem semmit. Csak a pénzedet, kizárólag a rohadt pénzedet. Kockázat? Ne! És nincs stílusod. Azt se tudod, mi az. Álljon meg, hol kiszállok. Itt hagylak, és közöttünk vége mindennek. Vége! Éva! Hova mégy? Semmi között hozzá! Teljesen meg akarsz őrjíteni? Azt akarom, hogy egyszer férfi légy. Éva. Henry. Ez Danny, nekem bonyít. Jó estét, asszonyom, jó estét, főnök. Danny, miféle bomba fog itt robbanni? Csak egy picurka pokolgépről van szó, amit a kocsijukba építettem be. Kisebb, mint az, amellyel az ön konkurensét robbantottuk fel. De én most nem akarok eltenni az útból senkit, erre nincs szükség. Szó sincs róla, csak egy kis füstleszt és pánik a detonációtól. Legfeljebb 3 deka az egész. 10 dekás nem lehetne? De asszonyom, az darabokra tépni őket. És egy 9 dekás? És kire terelhetjük a gyanút? Emiatt ne legyen gondja, majd rákenjük a szakszervezetekre. Tessék, már jönnek is. Gyere, a kocsiba! Álljanak egy kicsit hátrább. Ez nem lenne okos dolog, Danny. Jegyezze meg. Ma este nem is láttuk egymást, érti? Ahogy óhajtja, természetes. Gyere! Jó estét!
estét! Jó estét! Hello! Jó estét! Jó estét! Kész csókom! Jó estét! Jó estét! Mária. Ugye félsz? Nem. Boldog vagyok. Levetközzünk. Nem. Később, később. Figaro, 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 Figaro. Ó, jóságos Isten! Hallottál már ilyen barmot? Ah.
akarod a lette? Itt Fred és Mária beszél. Azért követjük el ezt a páratlan tettet. Páratlan? Azért ne túloz, drágám. Páratlan tett. Igen, igazad van, de nem tudom, hogyan nevezzem. Öngyilkosságnak. Szellemi képességeink teljes birtokában éljük meg magunkat. Ne próbáljátok ránk bizonyítani az idegösszeomlást vagy az elmebajt, mert a felelősség kizárólag benneteket terhel. Nyugodtak vagyunk, és józanok. Tudjuk, hogy mit teszünk. Igaz, Fred? Beszélj bele. Igen. Ne gondoljátok, hogy ez valamilyen gyászszertartás. Mert mi ünnepelünk. Az életet ünnepeljük, ez az élet himnusza most. Hogy érted ezt, az élet himnusza? Nem az élet ellen lázadunk, az élet szép, az élet gyönyörű. Csak az emberek undorítóak. Undorítóak vagytok. Azt akartátok, hogy megalázkodjunk. Porba csúszkálva sírjunk. De vegyétek tudomásul, hogy mi nem sírunk, kacagunk, belenevetünk a ronda pofátokba. Ha-ha-ha. Hőn utált férjem. Nincs semmi mondani valóm a számodra. Olyan fatuskó vagy, hogy még csak gyűlölni sem tudlak. Amikor összeházasodtunk, 75 kiló volt a súlyod, és 2 éven belül a 2-szeresére dagadtál. Boldogan válok meg tőled. Most te. Én nem tudom, mit mondjak. Nem kell valami nagy beszédet tartanod. Pár szót mondj. Kezd. Kedves Juliet, nem bírom tovább ezt az életet. Kérlek, bocsáss meg! Bocsásson meg, bedilisztél? Szegény öregasszony. Hallotta, ez maga öreg? Egy vén spiné, és csak azért jutott hozzá ez a szegény nyomorulthoz, mert tele volt pénzzel. Nyugodtan az anyja lehetne. A nagyanyja. Nézze meg, mit tett vele. Magának köszönheti, hogy most egy senki. Soha sem dolgozott, nem tanult soha semmit. Egy nagy semmi. Sejem fiúvá tettél. Magával, és a protézisével. Mondd ezt hangosabban, mert süket is. A hamis fogsorával, érti? Még spiné, még süket is. Ez betesz neki. Ha nincs agyérelmeszesedése. Mindenkinek! Mindenkinek! Ez most mindenkinek szól! Mocskos! Szemét banda! Ez az utolsó szavam hozzátok! Két fiatal és rendes ember halála terheli a lelkiismereteteket. A fenébe! Nem akartam, hogy sírni halljanak. Akarsz egy kólát? Igen. 2 Coca-Colát. Jéggel. 2 Coca-Colát jéggel. Ha? 54-es szoba. Köszönöm. Van egy ötletem. Meztelenül találjanak ránk. Nem, az nem jó. Elrontaná az egészben a legszebbet. Én azt szeretném, ha úgy találnának meg, mintha most jöttünk volna az esküvőkről. De én csak ezt a smokingot hoztam. Túl szűk már rám, és leszakadt egy gombja. A feleséged egy gombot se képes fölvarni. Elég rosszul lát. Vak is? Hol szerezted? A feleségem első férje tábornok volt. Én azt gondoltam,
Én azt gondoltam, ezt vesszük be. Nem. Sose vettem be gyógyszert, soha életemben egy tablettát sem. Félek, hogy megfekszi a gyomrom. Tudod, én inkább mindig kúpot használok. Már látom is a vastagbetűs címet. Öngyilkosság végbélkuppal. Ja, igen. Köszönöm, majd én. Várjon. Van apró pénzed. Add oda az egészet. Tessék, tartsa meg a magáé. Bánom is én. Csak nem akartam teljesen dohány nélkül maradni. Tudod, hogy milyenek? Meleg. Ha nincs nálad Stex, a szemétdombra kerülsz. Vagy esetleg kísérleteznek majd velünk. Nem merjenek hozzánk nyúlni. Ezt bemondom a magnóba, mint a végakaratunkat. Hamvasszanak el minket, a halmainkat szórják a tengerbe, és senki sem merjen hozzám nyúlni. És rajtam se kísérletezzenek, ha valami belső szerv kell. Egy betegnek. És most Briançonba kapcsolunk, hogy az még ha ellenség is. Kedves hallgatók. Európa legnagyobb kerékpár versenyének, a Tour de France-nak utolsó fordulójához érkeztünk. Az angol többi Simpson... Van egy ötletem. A feleségemnek vesebaja van. Juliet! Rád hagyom a vesémet. Igazi szent vagy, drágám. A Tour de France a cél előtt. Mit törődsz vele? Igaz. Elhaladnak az emelvény mellett. Micsoda pillanatok, kedves hallgatóim! Micsoda pillanatok! Vezet Polidor bal oldalán Simpsonnal szorosan egymás mellett haladnak a cél felé. Nagy küzdelem ez, igazi nagy küzdelem. De Vitoszi előre nyomul a jobb oldalon, és mindenki szinte megbénul a meglepetéstől. Vitoszi lehagyja őket! Vitoszi vezet már, egészen közel van a célhoz! Ha van még valami, amit el akarsz mondani, kérlek most mondd el, amíg lehet. Nincs semmi, drágám. Most végre valóban egyek leszünk. Egyesül a lelkünk is a halálban. Van még valami, amit nem beszéltünk meg. Ez az izé. Úgy értem, szeretném tudni, hogy nekem mit kell tennem. Neked semmit sem kell. Csak nekem. Vagy hogy? Hogy akarod csinálni? Van ennek egy szokásos módja, ahogyan ez mindig történni szokott. A férfi vállalja a felelősséget. És az miből áll? Én lövök. Kit? Téged. Aztán utána magamat. És ha például rögtön utána meggondolod magad, úgy értem, megijedsz, vagy esetleg nem sikerül? Akkor csináld te, rajta.
De nem tudod, hogy kell. Ha mondjuk itt találsz el, egy életre hülye leszek. Édesem, én úgy szerettem volna, hogy egyszerre halljunk meg. Sajnálom, ha félreértettél. Kiugorhatnánk például az ablakon, egymást átkarolva. Azért vettem fel smokingot, hogy szétlocsanjak a járdán? Van számtalan más mód is. Például a tenger. Nincs pénzünk odautazni. Akkor az altató. Altató? Nekem ne beszélj gyógyszerről! Hát mi a nyavajáról beszéljek? Mondok valamit. Tudod, mi az igazság? Te nem szeretsz engem. Ha szeretnél, büszke lennél és boldog, hogy én oltom ki az életedet. De te ehelyett gyávának tartasz, sőt, gyilkosnak, mert ez jobban megfelel neked. Szeretném tudni, hogy érted ezt. Én hajlandó voltam végig csinálni ezt a komédiát, jó kis tréfa. Még a mesédet is bevettem arról a rohadt beteg gyomrodról. Attól féltél, hogy tényleg fölfordulsz a tablettáktól. Na hát! Ez igazságtalan aljas rágalom. Egyikünk se hagyja el élve a szobát. Tudod, mit csinálok most? Beveszem azokat a nyavajás tablettákat. Hadd találjanak ránk garcsaktól eltorzulva. Megértetted? Úgy nézek ki most is, mint aki viccel. Remek! Remek! Ebből a szobából senki sem távozik élve! Fred, édes, egyetlen. Drágaságom, kicsikém. Olyan szörnyű. Iszonyú volt. Képesek voltunk meggyanúsítani egymást. Már vége. A lidérc nyomás elmúlt. Újra olyanok vagyunk, mint régen. Nem, jobbak vagyunk. Jobbak lettünk, mint azelőtt. Ez a rohadt világ meg se érdemel minket. Könnyes az arcod. Szép akarok lenni, ha majd ránk találnak. Megyek. Rendbe hozom magam a fürdőszobában. Bármi történik is, ne felejtsd el, hogy te voltál mindenem. Drágám? Igen, Fred. Mária! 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 Jeanne.
ez követ bennünket. Vajon mit akar? Ó, némelyik férfi olyan romantikus lélek. Néha egy kicsit elébük kell vágni, bátorítani őket. Egyébként túl sok időt vesznek el az embertől. Ez itt már majdnem egy órája van a nyomunkban. Ismerem a fajtáját. Az is elég neki, ha követett pár lépés távolságból és bámulhat. Aztán álmodik a lábunkról, nyáron pedig, ha több látszik belőlünk, az egyéb testrészeinkről is. Ne mondj ilyeneket, mert nem megyek vele tovább. Csoda diszkréten csinálja, borzasztóan félénk lehet. Mint te. Én nem vagyok az. Na nem mondd, hogy nem. A férjedet se csaltad meg soha. Mert nem találtam senkit, aki különb lenne nála. A kabátja kopott egy kicsit. Ezért kelt olyan hanyag kisfiús benyomást, ami jól áll neki. Nem rossz fej. Nézd, megbünteti a rendőr, csak azért, mert lépést akar tartani velünk. Talán ki se tudja fizetni. Kárpótolnunk kellene azért, hogy költségekbe veri magát. Ne neves! Ugyan már, Zsán. Hiszen gőze sincs arról, hogy észrevettük. De szaladjunk vissza. Lepjük meg a pasast. Szeretném közelebbről is szemügyre venni. Gyere! Jó, de ne neves közben. Hallgass! Ó! Oh. Szerintem téged néz, biztos, hogy te tetszel neki. Szerintem mind a ketten, ha elég modern. Már itt is van. Ha most nem szánja el magát, akkor már nem is fogja. Talán annyi pénze sincs, hogy rendeljen egy kávét. Vagy hogy vegyen egy gyufát, valószínűleg a verseiből él. Talán tüdőbajos és rövidesen meghal. Tudod mit? Te jobbra megy, én pedig balra. Így megtudjuk végre, ki tetszik neki. Én erre képtelen vagyok. Inkább beülök egy taxiba. Ne légy már ilyen, próbáljuk ki. Meglátod, csoda jó hec lesz. Utána felhívjuk egymást, és akit hazakísért, az elmond a másiknak mindent. Nem bánom. Taxi! Taxi!
Tessék, asszonyom, a mi fúróink a legjobbak a világon. Fáradjon be. Nekünk van a legnagyobb választékunk, egész Párizs ide jár fúrót venni. Parancsoljon, asszonyom. Nézze meg közelebbről is. Amit a kirakatban látott, az a cég legjobb fúrója. És ne felejts el, ennek a fúrónak feszültségszabályozója is van. Legyen máskor is szerencség. Na hát, kedves asszonyom, a hóban még csinosabb, mint egyébként. Köszönöm. Ó, köszönöm, köszönöm. Te vagy? Igen, szervusz, Viktor. Mindjárt bemegyek, csak leveszem a cipőmet. Na hát, legalább megcsókolnál. Ez a tiéd. Neked hoztam, drágám. Már csak azonnal visszajövök. Mi a csodát kezdjek ezzel az izével? Mit fúrjak ki vele? Fogalmam sincs, szívem. Csak meg akartalak ajándékozni. Svéd gyártmány. Van feszültségszabályozója is. Sokáig elmaradtál ma itthonról. Rengeteg dolgot kellett elintéznem. Claude magával vitt a Champs-Élysére, aztán megittunk egy teát a Rompoen kávéházban, utána hazafelé sétáltam a Rue Blanchon, és végül ráakadtam a furgodra egy aranyos kis üzletben, a Rue des Abessen. Úgy örültem, hogy nekivágtam gyalog a gyönyörű hóesésnek. Biztosan Claude. Halló? Igen, itt van. Keresnek. Halló? Maga az? Igen. Igen. Nyugodtan beszélhet. Champs-Élysées? Igen. Értem, egy barna hajú nővel. Igen, őt ismerem, a barátnője. Aha. Tovább. Hogyan? Rue Blanche? Igen. Aztán? Szerszámbolt a Rue des Abessen. Aha. Tudja, mit vásároltott? Egy elektromos fúrót nekem. Igen, úgy van.
Teljes mértékben minden pontosan egyezik azzal, amit ő mondott. Köszönöm. Holnap beugrom az irodájukba, és kiegyenlítem a számlát. Igen. Viszlát. Milyen gyönyörű. Annyira imádom a havat. You know, Jean, I didn't even thank you for the drill. You're astonishing and adorable. A couple of minutes ago, I asked you what I was supposed to do with it. Well, I'm so happy. I'm going to drill holes. That's right. I'm going to drill all kinds of holes. I am going to fill the house with holes. The idea that it's your gift while I'm doing it will make me the happiest driller in the world. I love you. I'm so happy. Remember how jealous I used to be? I was crazy with it. Crazy. Forgive me, Jean.